2018 tavaszán indult a KFT együttesből is ismert Bornai Tibor és Karinti Vera énekesnő közös estje a Karinti Színházban. Az előadásokat az emeleti kis teremben tartják, ahová 30 nézőnél több nem fér be, így az irodalommal, történetmeséléssel színesített különleges hangulatú, lélekreható dalestekre nagyon intim közegben kerül sor, és ez is az előadók célja. Hát ha azt mondod, hogy intim, akkor én azt mondom, hogy családias inkább. Tehát olyan, minthogyha a közönség vendégségbe jönne hozzánk, beszélgetünk. Én nagyjából tudom, miről fogunk beszélgetni, de mindig kiderül közben valami, amerre el lehet kanyarodni. Egy szál gitár és a néha megszólaltatott zongora kíséretében gyönyörűen énekelnek két szólamban az előadó művészek, a dalok között pedig közvetlen kommunikációba lépnek a nézőkkel, megidézik Karinti Vera felmenőinek írásait, humorát és gondolatait, majd azokat átszövik Bornai Tibor ismert dallamaival, kiváló dalszövegeivel. Kedves művészek invitálják a Hinta és Tulipánban a nézőket egy hátborzongatóan szép, mély és intim lélekutazásra. A duett és az előadás keletkezésének történetét tárjuk fel most a helyi értékben. Hogyan kapcsolódtatok ti össze, hogyan jött létre a Hinta és Tulipán előadás, honnan ismered Verát? Hát én vagyok a bűnös, egyszer csak küldtem neki egy levelet a Facebookon. Egyszer csak rájöttem, hogy ő él, tehát a világon van. Ami azért furcsa, mert ő énekelt korábban is, és valahogy én nem hallottam róla, nem találkoztam vele. Aztán kiderült, hogy azért, mert egy időre abba hagyta, szült két gyereket, és úgy érezte, hogy ő most már nem akar többé fellépni, nem akar felmenni a színpadra. De hát én hallottam őt énekelni, és azt mondtam, hogy ez hülyeség. Te inkább énekelj, gyere föl a színpadra. Majd vigyázz addig a gyerekekre, a férjed. Az a Hinta már ott a parkban állt, mikor a lány még bölcsödébe jár. Az apja felültette rá, az a kis lány. Amikor kaptál egy levelet Bornai Tibortól, hogy ő megkeresett téged, hogy jöjjön létre ez az előadás, akkor te arra hogyan reagáltál így első alkalommal? Nagyon tetszett nekem a vers, Karinti Frigyeshez írta, és tetszett a humora és a mélysége is egyben, hogy vicces is volt és mély is, olyan, mint a dédapám vagy a többi ősöm. Nagyon tetszett a játékossága, és én reagáltam a levelére. Ritka dolog, de reagáltam. Manapság ritka dolog reagálni, válaszolni valakinek. Korábban ti ismertétek egymást, vagy tudtatok ki az a Bornai Tibor? Tudtam, de annyira bevallom, nem ismertem a munkásságát. KFT-t tudtam, persze ismertem a híres dalokat, de úgy nem mélyültem el a többi dalban. Szóval tudtam, hogy ki ő, viszont ő nem tudta, hogy én ki vagyok. Ő hol hallott téged énekelni? Nem hallott, ez az érdekesség az egészben, hogy Karinti rajongó kiskora óta. Karinti nőtt fel, esti mesének is Karintit olvasták neki, ha jól tudom. És ő úgy keresett meg, mint Karinti rajongó, tehát átküldte a verset, hogy mit szólok hozzá. És én utána említettem neki, hogy egyébként énekelek, és meghallgatta a dalaimat a YouTube-on, van egy csatornám, és nagyon tetszett a hangom, és egy csomó dalt hozott, elkezdtünk együtt dolgozni. Összeraktuk ezt az estet, és ő is nagyon benne volt, hogy ez ne egy rockzenekarral kezdődjön. Aztán majd nem tudom, mi lesz még, tehát én bennem még bennem van az, hogy basszusgitár, dob, elektromos gitár. De egyelőre ilyen kicsibe, ilyen szerénybe kezdtük, és azt hiszem, hogy bármi is lesz, ez megmarad majd, mert igazából azt hiszem, hogy ez az én világom, ez áll hozzám legközelebb, és a Verától sincs távol. Hamburger deptünk és vártuk, hogy jöjjön a félmény, megutazunk már, itt hagyjuk zavárni felszínt.
volt az, amit megszerettél Vera hangjában? Az egyszerűséget. Tehát, hogy nincs bennem modor, nincs bennem manír. Mostanában tele van a levegő éneklőgépekkel, akik egyik jobban tudja utánozni a Barbara Streisandot, mint a másik. És ez tényleg nagy teljesítmény, csak engem nem érdekel. Engem az ember érdekel, aki a saját hangján énekel, nem valaki másén. És még ráadásul a nagy erőmutatványok se érdekelnek, mert nekem az a fontos, hogy ki mit hozott erre a világra oda átról, és hogy az szólaljon meg. És a Vera hangjában ezt hallom. Senki sem láthatott téged, kicsit kíváncsiak lennénk az élettörténetedre már, ami publikus ebből. Te sokat éltél az Egyesült Államokban. Hogyan zajlottak a gyermekéveid? A nevelőpapám ment ki, vegyészmérnök, és kapott állást kint, és gyerekként kerültem ki 9 évesen, és 8 évet kint éltem. Mit jelentett számodra ez a 8 év? Mit szedtél magadra az Egyesült Államokban? Az angol nyelvtudást, mert hogy angol nyelvtanárként is tevékenykedem. Megismertem az amerikai kultúrát. Jó volt külföldön élni, hogy kicsit lássak más kultúrákat is. Maga a családi örökség, ami benned van, és tagadhatatlanul benne van, akár ebben az esben is, az mit jelent számodra? A Karinti név számomra áldás is, és teher is egyben. Áldás, mert nagyon büszke vagyok az őseimre. Úgy érzem, hogy nekem is le kell tennem valamit az asztalra, hogy szeretnék valami nagyot alkotni, mielőtt meghalok. És teher, mert ha meghallják a nevemet, elvárásaik vannak az embereknek. Nehéz ennek a névnek megfelelni. Az őseim, méltóan lehetek büszke az őseimre, és hogy ők alkottak, letettek valamit már. Van még egy sajátosság az előadásnak, hogy megszólal benne a Vera hangján Karinti Frigyes, az én hangomon pedig Karinti Ferenc és Karinti Márton is. Tehát ha már egyszer ennyi Karinti között ülünk itt a Karinti Színházban, akkor úgy gondoltuk, hogy jó lenne, hogyha ezt felfűznénk egy szép láncra, ami csupa Karintiból áll. Egyedül én nem vagyok itt Karinti, én kilógok a sorból. Énekelni. Icipici koromtól énekelek a zuhanyzóban. Az iskolai versenyeken indultam. Szerettem mindig kiállni, amikor volt olyan lehetőség, hogy egyedül szerepeljek, akkor én mindig jelentkeztem. Szerettem kánonokat énekelni. És volt rá egy partner is. Bacsó Kristóf. Bacsó Péter fia. Az éneklés sosem maradt abba, csak egy kicsit más irányba kanyarodott az életem. Szültem, családot alapítottam, és kicsit arra terelődött a figyelem. Milyen vagy te angol tanárnak? Remélem, jó. Nem túl szigorú. Közel kerülök a tanítványaimhoz. Én egyben pszichológus és tanár is vagyok. Szeretnek a diákjaim, úgy érzem. Hogy lehet az, hogy valaki ilyen hihetetlenül termékeny és ennyi dalt szerez, mint amit te? Érzek egy felelősséget most már így ennyi idősen, hogy nem lehet akármivel eltölteni az időt. Tehát amíg itt vagyok, addig muszáj ezt csinálni, még akkor is, hogyha nem leszek tőle híres, nem leszek tőle népszerűbb, nem is biztos, hogy olyan nagyon sokan ismerik az én különböző dolgaimat, de nem azért csinálom. Én akár a fióknak is csinálnám. Most már, hogy van internet, most így kijön a fiókból időnként, és megjelenik itt ott az interneten, de azt gondolom, hogy a fióknak is érdemes, mert hogy nekem semmi más dolgom nincs, mint odaátról valamit idehozni. Erre vagyok behangolva. Mindenkinek van egy rádióadója, és fogja a jeleket, és mindenféle különböző minőségű és tartalmú jeleket fogunk. Én ezt a jelet fogom, és próbálom sugározni, amíg bírom.
Hinta és Tulipán? Mert az egyik dalunk címe a Hinta és a Tulipán, és ez a dal, ez nagyon különleges. Ez volt az első dal, amit játszott nekem, amikor először találkoztunk, és megkönnyeztem. És azt mondta Tibor, hogy jó vevő vagyok, jó közönség vagyok a dalaira. Ilyen énekesnőt keres, ilyen partnert. És hát ez a dal másrészt is fontos, mert ez a dal, ez egy szerettéhez, a lányához szól, az egyik lányához, aki külföldre ment, külföldön él. Azért ez egy személyes dal. Az összes dal nagyon mély, mindegyiknek van mély mondani valója. Hogy bírom végigcsinálni? Hát nagyon szeretem, beleélem magam, én is az egyik szereplővé válok. Egy történetre van felfűzve az egész. Tibor nagyon szépen beszél közben, egyik dalt a másik után fűzi, és egy történeti alakul az egész műsor, és a végén a közönség úgy érzi, hogy részese ennek a produkciónak. Folytatásról beszélgettetek-e már? Lesz-e valami nagyobb produkció, esetleg több hangszer is megszólal-e majd? Terve van véve. Ezek még ilyen kis szárnypróbálgatások, majd meglátjuk. Most egyelőre egy szálgitárral, esetleg zongorával tervezzük, aztán meglátjuk, lehet, hogy még valakit beveszünk a műsorba. Ezt majd a sors eldönti. Hiszünk a sorsban. Édesapád a színházigazgató úr látta már a produkciót, mit szólt hozzá? Az első produkciót látta, megnézte, leokészta, hogy rendben van, mehet. Tetszett neki, nagyon meghatódott. Mondta, hogy nagyon szép és megható. Hál' Istennek a KFT együttes is működik, elég régóta, gondolom sok fellépésen vagytok mostanában is túl. Április 13-án egy nagy koncerttel készültek itt a Bikás Parkban a Tavasz Köszöntő Fesztiválon. Igen, hát az a szerencsés összefüggés van itten, hogy az nekem a születésnapom. És ezt itt a Bikás Parkban fogom ünnepelni, egy KFT koncerttel. Nagyon örülünk neki, hogy még hívnak minket, emlékeznek ránk. Már gyakran hívnak minket retrónak, vagy valami hasonlónak, amit én utálok, mert szerintem, és nem csak szerintem, hanem vannak fiatalok, akik eljönnek, meghallgatják a dalainkat, amiket 35 évvel ezelőtt játszottunk először, és úgy eszükbe se jut, hogy ez régi. Mert a legtöbb dalunk olyan, mintha tegnap írtuk volna. És erre nagyon büszke vagyok, ez nagyon fontos nekem, mert ez azt jelenti, hogy nem hülyéskedtünk mi, hanem komolyan vettük, és ha már az ember szája előtt mikrofon van, akkor énekeljen valami olyasmit, ami fontos lehet ő neki, meg esetleg másoknak is. Meg hát megvan a zenekarnak az a hangulata, ami mindig is volt, ez az ironikus, csipkelődős, meg tudjuk nevettetni a közönséget, és az a szerencsénk, hogy mi olyasmivel futottunk be, ami pontosan mi vagyunk. Tehát annak van nehéz dolga, aki valamilyen szereppel fut be, mert akkor szegénynek azt a szerepet végig kell tartania, amíg él, és időnként az nehéz. Nekünk nem kell szerepet játszani, mi tényleg olyanok vagyunk, mint amilyeneknek látszunk.